Szóval még mindig itt vagyunk Provence-ban, most már a harmadik napon, egy sok szempontból tipikusnak nevezhető provanci birtokon. Itt van egy csodálatos régi kőház mögöttem, itt van egy medence, és van néhány ablak, ami a medencére néz. Viszont van néhány ablak, ami meg nem a medencére néz, hanem a világ legdurvább tudományos projektjére, az ITER-re. Igen, amikor szállást kerestem, akkor alapvetően csak az volt az elképzelés, hogy legyen nyugi, meg ne legyen nagyon-nagyon drága, viszont amikor megérkeztem tegnap este, akkor szembesültem vele, hogy ott van mögöttem az, aminek a látványára, hát gyakorlatilag gyerekkorom óta várok, hiszen az 1980-as években találta ki a földbolygó, hogy épít majd egy hatalmas erőmű méretű fúziós telepet, és aztán hosszú évtizedekig csak vakarták a fejüket, hogy hogyan lehetne ezt megcsinálni, meg vakarták össze a pénzt, aztán a 2000-es években nekiálltak, és most itt van előttünk. Úgyhogy a mai adás az erről fog szólni. Elmegyünk arra a helyszínre, aminél szerintem sokkal izgalmasabb tudományos projekt nincs most a Földön, és soha nem is volt. Ám az utazásra szánt időt is hasznosan tudjuk tölteni, ugyanis mielőtt kijöttem volna Franciaországba, beszéltem azokkal a magyar szakértőkkel, akik ennek a monsumnak a megépítésén dolgoznak, és megkértem őket, hogy magyarázzák el nekünk, hogy mi is az az ITER. Ez lesz az első erőmű méretű fúziós kísérlet a világon. Ez a világ egyik legnagyobb kutatásfejlesztési összefogása, amiben 7 partner vesz részt. Ez egyik az USA, az Európai Unió, Oroszország, Kína, Dél-Korea, Japán és India. Ez a Föld népességének több mint a felét magába foglaló országok összefogtak, hogy megépítsék az ITER-t, ami jelenleg is épül Dél-Franciaországban, és a tervek szerint 2025-ben fog elindulni, akkor fogja produkálni az első plazmáját. Az ITER-nek az a célja, hogy megmutassuk, hogy a Földön megvalósítható a fúzió energiatermelési célokra, hiszen ez lesz az első olyan berendezés, amiben már több energiát szeretnénk kinyerni, mint amelyet befektettünk ebbe az egészbe. Egész pontosan az ITER-ben mondjuk 50 MW befektetett fűtési teljesítmény mellett 500 MW fúziós teljesítményt szeretnénk kinyerni ebből. Oké, most már értjük, hogy ez valami bazi nagy fúziós izé lesz, de mi a fene az a fúzió? A fúzió az könnyű atomok egyesítését jelenti, amely mellett hatalmas energia szabadítható fel, és jellemzően ugye ezt csinálja a mi napunk is. Ahhoz, hogy a fúziót megcsináljuk, az anyagnak plazmahalmazállapotban kell lennie. Ez az anyag negyedik halmazállapota, egyben a legelterjedtebb halmazállapot az univerzumban, ugyanis az látható univerzum 99%-a plazmahalmazállapotban van. Ilyen hétköznapi plazma például mondjuk az öngyújtónak a lángja, vagy a villám. Jöjjön még egy pici alapozás, mielőtt megérkezünk, hogy igazán megértsük, hogy mekkora dologról van szó. Szóval, hogyan állítunk elő fúziót? A napban az úgynevezett proton fúzió zajlik le. Ez egy nagyon lassan lezajló folyamat, ezért ezt mi nem tudnánk hasznosítani a Földön, mert ez tömegarányosan nagyon kevés energiát termel nekünk, illetve a nap azért tud olyan jól működni, mert olyan hatalmas méretű, de csak köbméterenként mondjuk nagyjából 1 watt energiát termel. Tehát a nap az egy viszonylag kevéssé hatékony fúziós erőmű? Így van, a nap azért tud működni, mert olyan hatalmas. És a hatalmas tömegének köszönhetően a magában már akkora a gravitáció, hogy ott 10 millió Celsius fok mellett már létre tud jönni a fúzió. De nekünk itt a Földön 100 millió kell, igaz? Nekünk itt a Földön, mivel nem tudunk ekkora nyomást létrehozni, nincs ilyen nagy gravitációnk, ezért nekünk a hőmérséklettel kell följebb mennünk egy kicsit, és 100-150 millió fok kell ahhoz, hogy a Földön megvalósítsuk a fúziót. Na ez az eset, ami kis lépés nekem, de nagy lépés az emberiségnek, vagy legalábbis a magyar nézőknek. Mert hogy én azért találtam ki, hogy eljövök ide és megnézem, hogy is folyik ez az építkezés, mert egyszerűen felmértem, hogy nem tudnak elegen otthon erről a hatalmas projektről, pedig megérdemli, hogy mindenki halljon róla, vagy legalábbis ti.
a leghatékonyabban megvalósítható fúziós reakció a Földön az a deutérium-trícium fúzió. A deutérium az minden 6000. vízmolekulában megtalálható, minden 6000. vízmolekula tartalmaz egy deutérium atommagot, tehát így a Földön, mivel rengeteg vízünk van, ezért emberi léptékkel nézve végtelen mennyiségű deutérium rendelkezésünkre áll, évmilliókról beszélünk. És a tríciumot a legegyszerűbben lítiumból tudjuk előállítani. Lítium megint csak elég gyakran előfordul a földkérekben, nagyjából egyenletes mértékben mindenhol a Földön, ugye ez található meg a telefonjaink akkumulátorában is. Igen. Ezt a hihetetlen mennyiségű energiát lényegében ebből állítják elő. Sima vízből, meg ebből, a lítiumból. De olyan hatékonyan, hogy egyetlen Tesla akkumulátorával kb. Egy teljes évre lehet fedezni Magyarország energia szükségletét. Egy Tesla akkumulátor, meg némi ivóvíz. Okay. All right. So enjoy your stay. Thank you. És izgi látni, hogy nem csak ezt a csomó zászlót itt mögöttem, hanem hogyha körülnézünk, akkor tényleg itt van a világ java. Minden országból érkeztek mérnökök, tudósok, akik itt mászkálnak, és gyakorlatilag az összes náció megtalálható itt, és együtt dolgoznak azon, hogy létrehozzanak valami olyan fantasztikusat, amilyet az emberiség még talán sosem csinált. Biztosan nem csinált. Zsüli lesz az, aki körbevisz minket. A srácok pedig itt dolgoznak az ITER-nél, és mindannyian magyarok, mert itt is egy csomóan dolgoznak magyarok. És mióta dolgoztok itt? Én 10 éve. 10 éve, tehát az elejétől kezdve lényegében. Hát igen. Akkor még csak 100-an voltunk, most már több mint 1000-en vagyunk. Úristen. Az ember eléggé meg tudja bűvölni magát, hogy valami nagy cuccban vesz részt, de azért ennek komoly áldozatai vannak amúgy. Mit jelent? Hát rengetegszer újra kell csinálni egy dolgot, és ezt aki nem bírja, nagyon sokan nem bírják, frusztráltá válnak, hogy egy problémát nem egyszer oldunk meg, hanem 12-szer, és még mindig nincs megoldva akár. De ez miért van? Mert rengeteg minden változik körülötte, rohadt komplikált ez az egész rendszer, bejönnek újabb követelmények, mit tudom én, Fukushima esetében is volt egy ilyen óriási felboldulás a terheléseknél, a terhelések meghatározásánál. Hogy van egy kész terv, aztán történik egy Fukushima, és akkor lehet újra tervezni. Nagyon lebutítva a dolgot, igen, így lehet elmondani, de lokálisan is tudunk magunknak újabb problémákat kitalálni, amit aztán mindenkinek újra kell tervezni egy adott környezetben. És akkor mindenki újra tervez. És akkor ez állandóan csak megy. Van olyan probléma, amit már vagy 7-8 éve próbálunk megoldani. De nincs mindig volt megoldás, vagy mindig? De mindig lett, csak aztán mindig kellett egy másik, mert egy másik rendszer valamiért megváltoztatta a viszonyokat, és akkor újra csináljuk. És akkor ezért tart sokkal tovább ez az építkezés, mint tervezték, ez mert hogy van egy ilyen... morzsája. A miért tart sokáignak. Igen, és milyen morzsák vannak még? Nagyon sok morzsából áll ez a cipó. Azért szerintem az egyik morzsa az, hogy végülis ez egy rohadt bonyolult és a világon elsőként megépülő dolog. Tehát magák a műszaki problémák, ha eltekintünk a projekt problémáktól, azok is nagyon összetettek szerintem. És olyanok, amiket nem lehet kész megoldásokat, sok minden, nem mondom, hogy sok mindenre lehet, de sok mindenre meg nem lehet kész megoldásokat találni az iparban, hanem nekünk kell itt gondolkodni, hogy oldjuk meg. Gyakorlatilag bárhová rám bökhetnék ezen az ábrán, ami olyan szintű technológiai nehézséget jelent, ami hát nem azt mondom, hogy veszélyezteti a projektek a sikerét, de esetleg jelentős kihívás. Ugye semmilyen méretű berendezés, semmilyen paraméterekkel rendelkező berendezés nincs a világon, tehát minden alkatrész abszolút egyedi. A terhelés az kb. 10-szer akkora, mint az űrből visszatérő űrrepülő panel. Az elején. Kerámia burkolatán. Csak ennek nem 7 percig kell bírnia. Hanem gondolom. 20 évig. Messziről nézve égszínű gyakorlatilag. Ez arra kell megtéveszte a helyi lakosságot, de ezt most veszed? Igen. De tényleg? Igen, hogy ne tűnjön a bazinaidnak. Hát azért csillog, hogy ne tűnjön nagynak az épület. Igen, miért a helyiek elkezdenek félni? Hát persze, ezt úgy kell képzelni, van egy gerinc, amin eddig ekkora fák voltak, és most van egy ekkora doboz rajta. De azáltal, hogy ez itt van,
Ez ilyen csökkenti a látványt. Tehát ha a David Copperfield itt lenne, akkor eltüntetnénk. De mégis itt lenne. De egyébként nekem úgy tűnt, hogy a helyieket ez annyira nem zavarja, akármerre mászkáltam, de ilyen 30-40 kilométerre ott is, amikor mondtam, hogy az ITER-hez jövök, akkor mondták, hogy ez tök jó. Wow! Szóval ez itt most az összeszerelő üzem, itt készülnek a hatalmas berendezések, amiket aztán majd átpakolnak ide mellénk a végleges helyszínre. These are the subsector assembly tools. Okay. So they will be used to basically assemble the subsectors of the vacuum vessel. A fúziós kísérletek már egyébként az 50-es években elkezdődtek, akkoriban még ilyen lineáris egyenes berendezéseket építettek, aminek ugye az a nagy hátránya, hogy a két végén kifolyik a plazma, tehát abból nem nagyon lesz erőművünk, és utána kitalálták a Szovjetunióban, nagyon jó szovjet tudósok, hogy hát akkor kössük össze a két végét, és akkor lesz egy ilyen fánk vagy úszógumi alakú, egész pontosan tórusz alakú berendezésünk, amiben már ugye körbe tud keringeni a plazmánk. Az ITER az nagyjából hasonló elven működik, mint ez a kicsi kamra, csak sokkal nagyobb méretekben? Hát mondhatni igen, tehát ez is egy tokamak, az is egy tokamak lesz. Ugye, tehát ezt ha megnézzük, ennek itt elvágnánk, akkor ez egy körkeresztmetszetű, gyakorlatilag egy cső. Az ITER-nek ugye ilyen D alakja lesz divertorral, meg hasonló nyalánkságokkal, de hát ugyanúgy ezeken is vannak ugye portok, például ezeket diagnosztikai portoknak lehet nevezni mondjuk, tehát ide rárakhatunk egy kamerát akár, és akkor lehetne nézni a plazmát. Hát ugye elsősorban egyáltalán azt kéne az ITER-rel bizonyítani, hogy ugye egy ekkora méretben, ugye nincs ekkora tokamak még ugye a világon, hogy az ekkora méretben fog működni ez a fúziós dolog. Hogy olyan nagy lesz a vákuumkamra, mint ez a hatalmas beton izé? Ekkora? Hogy ebben lesz gyakorlatilag maga a fúzió, ugye? Hát, egy ekkora tér közepén. Ezt kell elképzelni, mint egy narancs, és annak a cikkelyei. És ahogy egy ilyen cikkely bejön, ez a cucc lesz benne, és ezzel segítik majd az összeszerelést. Aha, értem. És ahogy jönnek a cikkelyek így körbe-körbe, akkor szépen ez is forog együtt vele, majd a végén kidobják, és bejön a szolenoid. És ez mikor várható? Mikor lesz az összeszerelés? Hát ezt 25-re kéne, hogy mindegyik bent legyen. Jövő év elején, ha jól tudom. Jó, tehát jövőre már kezdődik az összeszerelés. Jön az első szektor. Néhány hónap múlva. Igen. Ezt hol gyártják? Ez Koreából? Koreában és Európában is gyártanak. Igen, mert azt mondjuk el, hogy ugye a sok-sok állam az úgy vesz részt ebben a projektben, hogy a világ különböző pontjain gyártanak részegységeket, amiket aztán ide szállítanak és itt szerelik össze, ugye? Igen. Tehát, hogy Oroszország, Korea, India, stb. Mindenki úgy vesz részt a projektben, hogy valamit azért belerak. És nem pénzt, hanem egységet. Így van, ide hozzá az által elkészített terméket, és reméljük, hogy azok majd passzolni fognak. Ez egy labor, vagyis hát egy raktár és egy labor, mondhatni így. És a laborban ott ezeket nevezzük klempeknek, ezek a kábellefogatók, ezeket teszteljük, valamint csavarokat az ITER-nek. Most pont megy a fűtés, vagy hát most pont nem a fűtés megy, hanem a hűtés része, itt a ventilátorokat lehet hallani. Itt azt csináljuk, hogy vannak speciális menetek, amit az ITER-nél szeretnének használni, mert ennek a rázásnak is ellenállnak, tehát nem rázkódnak ki a csavarok, és a hőterhelésből, tehát az ilyen ciklikus hőterhelésből adódó kilazulást is elviselik, tehát nem lazulnak ki. És ezeket teszteljük itt, tehát a csavarokat 100 és 200 fok között a hőmérsékletet ingáztatjuk. Ez ilyen indukciós fűtőberendezéssel, ezt az egészet mi terveztük hozzá. Tehát a indukciós fűtés fűti a csavarokat, utána a ventilátorok lehűtik őket, és ugye ez megy 1000 cikluson keresztül, tehát 1000-szer felfűtjük 200 fokra, utána lehűtjük 100 fokra, utána teszteljük a csavarokat, tehát nyomatékot mérünk, ilyesmik, és 5000 ciklusonként megrázzuk a csavarokat, tehát meg is kell rázni őket, hogy arra lazulnak-e. És összesen 23 000 tonna acélt fognak beépíteni ide, hogy legyen valami összehasonlítási alapunk, abból mondjuk 3-szor kijönne az Eiffel-torony. Tehát, hogy az ott, amit látok ott a fém mögött, oda kerül majd a 150 millió fok. Menjünk már be, nem mondja senki, hogy nem menjünk be, akkor menjünk be. És meg is érkeztünk. Itt emögött a fal mögött kerül majd sor a fúzióra valamikor 2025 után, és olyan 500 megawattnyi fúziós energiát fognak előállítani 6 percen keresztül, hogy legyen valamiféle fogalmunk, ez mekkora előrelépés. Az eddigi legnagyobb ilyen reaktor, a JET, az 1 másodpercen keresztül volt képes előállítani ilyen 16 megawattos. Szóval itt minden szempontból sokszoros a szorzó, és hogyha arra vagytok kíváncsiak, hogy ilyen őrületesen sok energia előállításához mennyi alapanyag kell, ugye azért ez egy atomreaktornyi energia, körülbelül ennyi.
fél gram trícium és deutérium elég az 500 megawatt előállításához. Igen, a fúzió energiahatékonyságára jellemző, hogy 100 kg hidrogénből annyi energiát lehet kinyerni, mint 1 milliárd tonna szénből, vagy mint 10 000 kg uránból. És ugye hidrogénből van mindenhol. Fájdalom kimondani, de részben igaz, hogy azért nem halad igazából olyan tempóban ez a projekt, mint kellene, mert most pillanatnyilag az energiamixben igazából nincs ilyen jellegű erőművekre égetően szükség. Tehát, hogyha az olajára az megint egy 10-szeresére emelkedik, és egyszerűen a hagyományos energiahordozók ára és azok kitermeltsége az egekbe szökik, akkor majd olyan égető igény lesz ennek a technológiának a kifejlesztésére, hogy akkor rámozdul. Ugye, ha most megnézzük, mondjuk a szénkészletek azok még néhány száz évre elvileg elegendőek, de ha tényleg azt mondják itt sok választó, ugye azt mondja, már pedig a szénerőműveket fogjuk leállítani, nem az uránerőműveket, akkor azoknak a pótlására nem nagyon látok más alternatívát, mint ilyen méretű fúziós berendezés. A széndioxid lábnyoma, ugye, az sokkal-sokkal kisebb, szinte elhanyagolható a szénerőművekhez képest. Furcsa azt mondani, hogy egy szénerőmű által termelt radioaktív hulladék az nagyságrendekkel nagyobb, tehát az elégetés után maradt szénpornak a radioaktivitás az sokkal-sokkal nagyobb, mint bármilyen fúziós erőmű után maradó radioaktivitás. Itt mondjuk néhány száz tonna radioaktív valamiről beszélünk, aminek a felezési ideje ilyen néhány 100 év vagy 100 év alatti, tehát nyugodt kézben fogható. Szemben a szénerőművek után maradó meddőhányoknak a köbkilométereivel, tehát egyszerűen ez az egyszerű érv az, ami majd, hogyha az emberek nem az atomtól fognak félni, hanem inkább a szénmeddőhányoktól, hát akkor ez előtérbe kerülhet. Tehát azt mondom, hogy ha van rengeteg pénz, akkor lesz ember, akkor lesz technológia, akkor megy ez a maga útján. Ha ebben megjelenne 10-szer ennyi pénz, tehát a 100 milliárd euró most megjelenne, akkor igen, akkor ott már az ipar is elkezdeni vakarni a fejét, hogy akkor hát akkor ebből lesz valami. Régen jártatok itt mérnökként, elégedettek vagytok azzal, amit láttok? Hát ez abszolút túl van mért. Ezt a lukat nézem, milyen csavarokkal. Most nem tudom, már 15-ös csavarra van felrakva. Rámentek a biztonságra. Vagy volt egy csomó felesleges 15-ös csavar? Nem tudom, hogy mi azok, de... Valakinek van egy csavargyára itt a környéken? És nagy előnye a fúziónak a hagyományos atomenergiához képest, hogy bár itt is keletkezik sugárzóanyag, sokkal-sokkal kevesebb, ráadásul ennek a felezési ideje is jóval rövidebb, ami azt jelenti, hogy amikor egyszer majd szétkapnak egy ilyen fúziós erőművet, akkor mondjuk 1-2-100 évig kell csak biztosítani az ott található részegységeknek a biztonságát, szemben az atomerőműveknél szokásos ilyen 10 000 évvel, és a szakértők ezt nagyon-nagyon jól megfogalmazták, hogy miért fontos ez a különbség, mert hogy 1-200 éves épületet már láttunk, de 10 000-est még nem nagyon. Bár mondjuk az egyiptomi piramisok azok kezdenek közelíteni hozzá. De a lényeg az, hogy mérnökileg sokkal egyszerűbb gondoskodni az itteni sugárzó anyagról, mint egy atomerőmű esetében. Szóval, hogyha majd 40-50 év múlva ezek elkezdenek szaporodni, akkor be lehet zárni majd azokat a tárolókat, amiket most kell majd megnyitni a sugárzó anyagok számára, hogy hosszú távolrendben legyenek. Ott van, azt a mindenit mekkora! Na, hát láthatjátok, hogy mekkora az átmérője annak a térnek, ahol majd zajlik a fúzió. Kell nekünk mikrohullámú fűtés is, ami kb. Úgy működik, mint egy hagyományos mikrohullámú sütő, csak 100 000-szer erősebb. Gyakorlatilag az ITER akkor az, jól értem, úgy működik, úgy fűt, mint egy nagy mikró? Aha, nagyjából igen. Úgy lehet legegyszerűbben elmondani, mint egy nagy mikrohullámú sütő. És ha már említettük az elődöket, a jethez képest egy óriási különbség lesz az eddigi legmenőbb fúziós tokamak kamrához képest, egy hatalmas különbség, hogy ott több energia kellett a felfűtéshez, mint amennyit a fúzióból vissza lehetett nyerni. Egész egyszerűen azért, mert kicsi volt a kamra, és nem lehetett elég alapanyagot bejuttatni. Ott egy egységnyi befektetett energiára ilyen 0,65 visszanyert jutott, viszont itt az a terv, hogy amikor majd teljes fordulatszámon üzemel az ITER, akkor 10-szer több energiát fog adni, mint amennyi a folyamat beindításához kell. Körülbelül 50 megawattot mikrózgatnak el a 100-150 millió fok eléréséhez, és körülbelül 500 megawattot nyernek vissza. De amikor majd erőművet is építenek, fúziós erőművet, ott akár 20-szoros is lehet ez a szó. Mi a terv? Nem megyünk, aztán felmegyünk. Nagyon jó. Eltévedtünk?
De nekem tetszik, szimpatikus, hogy elkezdi nyomkodni az ajtót, ahol nem szabad bemenni. Őre engedtük, és senki sem akar lemenni, mert hát felesleges. Ez a magyar szakasz, nem? A franciát leküldtük, mi meg itt így várakozunk, hogy érdemes arra menni vagy sem. Nem jött vissza és nem mondott semmit, szerintem veszélyes, hogy ott van. Na, ez most már tényleg ilyen horrorfilmes. Magában a tokamagban, miután ez felaktiválódott, oda szerintem senki nem megy be, az csak robotok. Mögötte van a Port Cell, ami egy nagyon kontrollált zóna, ahova bizonyos körülmények között és rövid időtartamra olyan emberek, akik erre ki vannak képezve, oda bemehetnek. Oda nézzetek. Szóval, hogy ez most annyira durva, hogy az itt lévő magyar mérnökök sem jutottak még be ide. Mi meg most felnézünk. Na és ez is katedrális-szerű? Ez kellően az, nem? Már csak a Michelangelo freskói hiányoznak. Lesz helyette plazma. Szóval ez itt a technológiai szentély, ahol majd 2025-től, de leginkább 2035-től megtörténik a csoda, amikor is a deutérium és a trícium mind a kettő hidrogén, csak az egyikben van még plusz egy neutron, a másikban meg van két plusz neutron, szóval ezek olyan közel kerülnek egymáshoz, köszönhetően ennek a hatalmas hőmérsékletnek, amit itt előállítanak, hogy képesek lesznek fúzionálni és kilökni egy neutront magukból. Mivel a napban borzasztó nagy a gravitáció, és maguktól is közel kerülnek egymáshoz, ezek a részecskék elég 10 millió fokra hevíteni őket ahhoz, hogy létrejön a fúzió. Itt viszont ugye 100-150 millió fokkal fognak majd dolgozni. Ezt a 150 millió fokos anyagot ezt el kell tudnunk szigetelni a környezetétől, hiszen semmilyen földi anyag nincs, ami kibírná ezt a hatalmas hőmérsékletet. Ki tudjuk használni a részecskéknek azt a tulajdonságát, hogy kölcsönhatnak a mágneses térrel. Lebegtetni kell a plazmát középen. Ott nagyon magasan mágneses, elektromágneses teret hoznak létre, és ennek a közepén fog lebegni a plazma, hogy mire elér a falig, már ne néhány 100 millió Celsius fokról, csak néhány 100 Celsius fokról beszéljünk, ugyanis nagyon-nagyon kevés anyagról beszélünk, ami ebben a hatalmas térben középen fog lebegni, és hát az a terv, hogy amikor majd megépül az első erőmű, ami pontosan ugyanúgy fog működni, mint egy szénerőmű, vagy ugyanúgy fog működni, mint egy atomerőmű, hogy vizet forralunk fel az energiával, akkor bár középen ebben az óriási térben valami 100 millió Celsius fokos lesz, a kamra szélénél már csak 100, 200, 300, 400 fokos, és az melegíti a vizet, az hajtja meg a turbinát, és abból lesz nekünk elektromos áramunk. És hogyha a biztonságra vagytok kíváncsiak, szóval az a helyzet, hogy nagyon biztonságos, hiszen hogyha bármi balul üt neki, akkor nem tudnák tovább fenntartani azt a hatalmas hőmérsékletet, ami majd idebent lesz, és egyszerűen leáll tőle a fúzió. És hogyha az összes kamrafal meg is sérülne, amire azért nagyon nagy esély nincsen, akkor is csak néhány gramnyi anyag található itt bent, ami kiszabadulhatna, ami igazából nem jelentene veszélyt valószínűleg senkire. Természetesen az atomerőművek is nagyon-nagyon sokat fejlődtek már az elmúlt évtizedekben, például Pakson sem történhetne meg az, ami Csernobilban, hiszen az egész rendszer úgy van kialakítva, hogyha bármi történne, bármi üzemzavar történne, akkor automatikusan leállna a rendszer. Energiát kell fektetni abba, hogy működjön, és hogyha bármi megsérti ezt a folyamatot, akkor kikapcsolja magát az atomerőmű. A fúziónál viszont az a különbség, hogy itt nem nagyon-nagyon sok mérnök órát kellett beleölnie a mérnököknek, a szakértőknek és a tudósoknak abba, hogy valamiféle biztonságos rendszert megalkossanak, hanem ez egyszerűen nem is tud másképp működni, csak biztonságosan. Ha baj van, magától leáll, mindenféle trükk nélkül. Ahhoz kell energiát befektetnünk, hogy minden jól működjön. Tehát, hogyha bármi balul üt ki, megszűnik a fűtés, vagy bármi, vagy a mágneses tér, akkor egyszerűen az egész folyamat leáll. Nagyjából pár gramnyi deutérium-trícium keverék keringene egy időben, tehát hogyha tényleg bármi balul üt ki, az a sok 10 millió vagy 100 millió fokos anyag, ez neki csapódik mondjuk a berendezés falának, akkor se okozna olyan nagy kárt, vagy hogyha a szerkezeti elemek le is olvadnának, akkor, és hogyha az anyag mondjuk ki is kerülne a környezetbe, akkor se kinek mondjuk kitelepíteni a szomszéd falu lakosságát sem. Mert olyan kis mennyiségű radioaktív anyagról beszélünk. Na és ennyi volt, kiküldenek minket, de állítólag senkinek nem sikerült még ennyi időre bejönnie, még a mérnököknek sem, nem hogy az újságíróknak, úgyhogy nagyon-nagyon szerencsések vagyunk mi így együtt. Abszolút átéljük a te örömedet. Tényleg? Jó, hogy az én örömöm, az, ami áttapad rátok? Ugyanaz az öröm szerintem. Ha akit ezt érdekel, az érzi, hogy ez mi. Hát valószínűleg sok más embert ez nem annyira hatna meg, de unalmas.
De mi az unalmas? Mármint, hogy megépíti az emberiség a legbonyolultabb szerkezetet, amit valaha készített, nem? Tehát, hogy azért ehhez mérhető bonyolultságú cucc nincs sok a világban. Hát nem mondom, hogy a feleségemet érdekel az űrkutatás. Az is egy izgalmas dolog. Az is egy izgalmas dolog, de hogy itt... Hát egy űrrakétát felállványozva, hát lehet, hogy oké, és akkor mit teszünk ma este vacsorára? Jó, én azt értem, de mégiscsak egy ilyen turbónapot hoztok majd itt létre, nem? Egy 10-szer melegebb dolgot minden nap, ami... Bárcsak a proféta szólna belőle. Mármint, hogy ez a terv. Már nem is a fizika az, ami itt tesztelve lesz, hiszen tudjuk, hogy a fúzió működik, hanem ez egy komplex mérnöki technológiai kísérlet, aminek az a célja, hogy a különböző technológiákat, amik egy későbbi erőműhöz majd kellenek, tesztelni tudjuk. Igen, nyilvánvalóan felmerülhet az emberekben, hogy ki a fenét érdekel az, hogy itt Franciaországban elégetnek 10-15 milliárd eurót, és felnőtt emberek azzal játszanak, hogy napot hoznak létre egy ilyen kamrában, de ha belegondoltok, akkor az energiaéhség az egyik legnagyobb probléma manapság, és hogyha ezt valamilyen módon megnyugtatóan lehetne rendezni az idők végezetéig, az egy hatalmas előrelépés lenne az emberiségnek, hiszen hogyha van kifogyhatatlan, gyakorlatilag teljesen környezetbarát tiszta energiánk, ami nem is nagyon-nagyon drága, olcsó sem lesz, szóval azért ez egy bonyolult szerkezet, és valószínűleg az atomerőműveknél nem lesz majd olcsóbb az áram, amit előállít, viszont az korlátlan mennyiségben és akármeddig tudja csinálni, akkor rendkívül sok olyan problémánk oldódik meg, ami ma még kezelhetetlennek tűnik, hiszen megfelelő mennyiségű energiával a tengervízből lehet ivóvizet csinálni, megfelelő mennyiségű energiával az oktatás, az egészségügy, mindenféle olyan társadalmi intézmény, ami szükséges ahhoz, hogy kényelmes és jó életet éljünk ezen a bolygón, megkapja azt a támogatást, amire igazából szüksége van, és fúziós energiával gyakorlatilag nincsenek legyőzhetetlen akadályok. Például egy nagyobb űrutazásra is lenne elég energiánk, csak kéne vinni magunkkal egy bőrönnyi deutériumot, meg tríciumot, és bármelyik csillag elérhetővé válna egy folyamatosan gyorsító hajtóművel. Hát erről szólnak a science fictionok, gyakorlatilag az összes komolyabb sci-fiben fúziós hajtómű van az űrhajókban, és itt most egy hatalmas lépéssel közelebb kerülünk hozzá, szóval ezért vagyok nagyon-nagyon izgatott, és azt gondolom, hogy az emberiségnek óriási szüksége van az ilyen tudományos áttörésekre, amik nem csak egyszerűen kényelmesebbé teszik az életünket, hanem fenntartható, hosszú távon is kezelhető módon teszik kényelmesebbé azt az életet. És kinyílnak a határok. Szóval ezért kell ez, hogy mindenkit érdekeljen. Persze jogosan merülhet fel a kérdés, hogyha egyszer van szén-dioxid kibocsátás szempontjából semleges atomerőművünk, naperőművünk és szélerőművünk, akkor mi szükség egyáltalán a fúzióra hosszú távon? Ugye Németországban ugye nagy összegekkel támogatták a szél és a naperőművek elterjedését. Hát ennek az lett a következménye, hogy amikor úgy igazán elkezd fújni a szél, akkor nem tudom mit csinálni az árammal. Tehát egyszerűen a megújulókra való tökéletes építkezés az egyszerűen fizikailag nem lehetséges, az időjárásnak az ingadozásai olyan mértékűek, amit senki nem szeretne, hogyha itt éppen fúj a szél, akkor megy a hűtőszekrény, ha nem fúj, akkor nem megy. Ez ugye átidalható lenne azzal, és mondják is, hogy akkor tárolni kéne az elektromos energiát, de valószínűleg annak a komplexitása és annak a költsége minimum összemérhető ennek a technológiának a költségével. Tehát egyszerűen nem lehet ma sem a megújulókat, kb. 60-70% az a maximum. Egyszerűen szükség van alaperőművekre, mint a fúziós erőmű is lesz, amik éjjel-nappal stabilan dohognak ott áttérben, és akkor afölött persze a megújulókkal ugye nyilván lehet dolgozni. Tehát mindig energiamixről beszélünk. Én nem állítom, hogy ez a szent grál, és akkor mindenki fúzióból fog. Nem állítom, de az energiamixnek szerintem egy megkerülhetetlen eleme lesz majd. Tehát ez lehet a jövő alaperőműve? Hát azt gondolnám, igen, hogy akkor az urán erőművek azok is jellemzően ilyen alaperőművek. Tehát ugye a szén meg a gázerőműveket föl lehet pörgetni, időnként lepörgetni este nappal, az atomerőművek azok mennek éjjel-nappal egész éven keresztül. Ő is hasonló erőmű lesz, tehát inkább a fúziós erőműveknek lesz ez konkurencia, mint a megújulóknak. Logikus lenne a kérdés, hogyha már nekiállunk egy ekkora projektnek, akkor miért nem építünk rögtön erőművet, és miért bohóckodunk egy ilyen köztes állomással? A következő generációs erőmű tervezése megkezdődött, már annak demo lesz majd a neve. Körülbelül tervezik, hogy milyen plazmaparaméterekkel induljon el, milyen mérettel, milyen rezsimben működjön, és már most lehet látni azoknak a kihívásoknak a nagy részét, ami majd akkor fog megjelenni, ha azt konkrétan elkezdik tervezni. A fúziós esemény során neutronok keletkeznek, elég nagy energiával egyébként, és kölcsönhatásban lépnek természetesen szerkezeti elemekkel, és minden egyes neutron
megpöszköli egy picit, mondjuk acél, tipikusan acél elemre kell gondolni, tehát az acélban lévő vasatomot, vagy valamilyen ötvözet meglöki. Van egy ilyen mennyiség, ami azt mondja meg, hogy a berendezés élettartama alatt egy-egy atom hányszor mozdult odébb a kristályrácsban. Az ITER-ben ez a mennyiség, ez egész élettartam alatt, ami 20 év, 2 lesz. A nagy testvérnél pedig úgy kell elképzelni, a demónál? A demónál, igen. Évente 50 lesz ez a mennyiség. És akkor ugye felmerül a kérdés most már itt a tervezés során, hogy mit mondhatunk egyáltalán az anyagról, amelyik élete során 50-szer minden egyes alkotó része odébb ment valahová. Az még ugyanaz az anyag. Spanyolországban fog felépülni egy célzott berendezés, ami direkt ilyen nagy neutron terhelés hatására fogja vizsgálni az anyag szerkezeti változásait, mechanikai tulajdonságainak a változásait. Mindenki, az összes partner azon dolgozik, hogy utána a saját magának is meg tudja építeni ezt az első erőművet, és egyébként ebből Magyarország is profitál, hiszen Európai Uniós tagokként mind úgymond megkapjuk a terveket egy ilyen fúziós erőművet, tehát elképzelhető, mondjuk Paks 7.-8. blokkja az már fúziós lesz. Az első erőmű, ami majd először termelhet hálózatra áramot, az majd valamikor a 2050-es években várjuk, tehát addig még azért elég sok fejleszteni való van, tesztelni való. De nem bírsz napirendre térni itt az anyagmennyiség. Hát azért nem, mert aki a háztáiban dolgozik és vasbetont csinál nagy ritkán, akkor az ilyen kis únyit használ, itt meg ilyen alkalmastagságnál kezdődik. Na jó, de hogy ez bonyolultabb, mint a háztáji, nem? Csak egy picikét. Csak egy egészen picit? És nem fura úgy dolgozni egy projekten, hogy itt azért alapvetően arról beszélünk, hogy ha minden jól megy, akkor 50 év múlva elkezdik építeni ezeket az erőműveket világszerte. Túl vagyunk a demóból, leszűrt tapasztalatokon is, és elkezdik építeni, hogy azért van esély arra, hogy akik részt vesznek ebben a kutatásban, meg mi mindannyian már nem annyira leszünk életben, mire az első ilyen erőművek elkészülnek. Hát ez mondjuk furcsa igazából, de tehát úgy is vehetjük, ugye, hogy az elsőt viszont ugye mi tervezzük, az első lépéseket. Tehát ez olyan, mint a holdra szállás, ugye, hogy oda is valakinek le kellett szállni. Na hát figyeljetek, ez a nap ez nagyjából ennyi volt, és remélem, hogy átjött valamelyest az, hogy én miért vagyok ennyire izgatott ezzel a technológiával kapcsolatban, mert hogy annyi probléma van a Földön, és annyi szart csináltunk az elmúlt évszázadokban, évezredekben, és az, ami itt épül mögöttünk, az nem 100%, hogy működni fog, de mondjuk 98-99%, hogy képes lesz nagyon-nagyon sokat kijavítani azokból a hibákból, amiket elkövettünk, úgyhogy egészen új szintre emeli a lehetőségeinket. Úgyhogy remélem, hogy ti is élveztétek, és remélem, hogy valamelyest sikerült felkeltenem az érdeklődéseteket a technológia iránt, ami egyébként, hogy értsük, hogy mennyibe kerül. Szóval Európai Uniós állampolgáronként naponta körülbelül ilyen 15 forintba? Várjál, 600 forint? Ja nem, 1,5 forintunkba. Naponta 1,5 forintunkba kerül az, hogy ez most itt épül mögöttünk, és hogyha valamennyivel többet tudnánk erre szánni, mondjuk naponta 5-6 forintot, akkor valószínűleg sokkal előbb lenne teljesen tiszta energiaforrásunk, mint azt valaha reméltük volna. Ehhez az kell, hogy minél többen tudjanak arról a munkáról, ami itt zajlik, minél több remek magyar mérnök jöjjön ide, és gyarapítsa tudásával az ittenieknek a tudását. És hogyha bármikor megkérdezi egy politikus, hogy szerintetek költsünk-e ilyen hülyeségre pénzt, akkor mondjátok azt, hogy igen, költsünk, mert ez nem hülyeség. Ezt így ebben a formában soha senki nem fogja megkérdezni valószínűleg, de azért jó tisztában lenni azzal, hogy mi zajlik itt, és hogy ebben nekünk is van részünk, nekünk is van szerepünk. Na figyeljetek, ez az adás ennyi. Franciaországból még egy epizód erejéig jelentkezni fogunk, aztán jövő héten már újra Magyarországról. Sziasztok!